2019-ben a Bosszúállók végjáték után gondolhattuk, hogy nem mostanában jön a következő rész, azaz az 5. Bosszúállók film, de azért arra nem mertünk fogadni, hogy erre legalább 7 darab évet kell várni. Azonban már közel a folytatás, úgyhogy sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a Marvel Túrják csatorna. A mai nappal elindult a 2025-ös tavasz, ami a Daredevil Born Again és a Thunderbolts érkezése mellett a Bosszúállók ítéletnap forgatásáról fog szólni, ugyanis végre idén tavasszal, de akár már ebben a hónapban kezdetét veszi a forgatás. Így a mai videóban összeszedtem minden fontos infót az 5. Bosszúállók filmről, amit eddig tudunk. A premier nap. A Bosszúállók ítéletnap premierje 2026. május 1-én lesz, ami azt jelenti, hogy pontosan 14 hónap múlva, persze, hogyha most, azaz március 1-én nézed ezt a videót, legalábbis, hogyha Amerikában, ugyanis itthon várhatóan 1-2 nappal előtte már megtekinthető lesz a film, azaz április utolsó napjaiban, viszont még hivatalosan várnunk kell arra, hogy a magyar mozik mikor adják ki az 5. Bosszúállók filmet. Forgatókönyv. Sajnos a forgatókönyv körül nincsenek felhőtlen események, egyelőre még nem fejezték be, így szinte biztos, hogy csak áprilisban kezdődik a forgatás, de arról a következő pontban fogok beszélni. A filmet Stephen McFeely írja, aki korábban az összes Chris Evans féle Amerika Kapitány filmet, a Thor 2-t és az utóbbi 2 Bosszúállók filmet is írta, szóval ahogy a rendezői székekben a Russo fivérek, úgy az írói asztalnál McFeely is rutinos rókaként tér vissza a Marvelhez. A forgatás kezdete. A forgatás tehát jobb esetben 2025. március vége, de rosszabb esetben április eleje körül kezdődik, tehát már nem kell sokat várni. A színészek már a helyszínen vannak, és az építkezés Londonban zajlik, ahol a díszletek is elkezdtek formálódni. Chris Hemsworth, aki Thor szerepében tér vissza, már ott is van a helyszínen, és a hírek szerint a kulisszák mögött aktívan részt is vesz a munkákban. Illetve a Russo fivérek, mint visszatérő rendezők, és Simu Liu, mint Shang-Chi is már készen áll az 5. film forgatására. Így tovább is mehetünk a megerősített, illetve pletykált szereplőkre. Hivatalosan megerősített szereplők. Robert Downey Jr., mint Dr. Doom. Ahogy a videó indexképén is látható, és valószínűleg már minden egyes néző hallott róla, Robert Downey Jr. nem vasemberként támad fel a halálból, hanem egy másik univerzum Dr. Doomjaként tér vissza. Ő lesz a film főgonosza, és gyakorlatilag a címszereplője is. Aki nem ismerni a karaktert, Dr. Doom a Marvel univerzum egyik legismertebb és legbonyolultabb gonosza, aki a Fantasztikus 4-es és a Marvel hőseinek ikonikus gonosztevője, és a második titkos háborúk antagonistája is. Doom egy zseniális tudós és varázsló is, aki a technológia és a mágia egyesítésével igyekszik hatalmat szerezni. A karakter eredetileg a Fantasztikus 4-es ellenségeként jelent meg, de az évek során rengeteg más hőssel is összecsapott a képregényekben. Dr. Doom emellett Latvéria királya is, egy kelet-európai, kitalált ország vezetője, akit nem csak technikai tudása, hanem a manipulatív személyisége és kegyetlensége is hírhedté tett. Legnagyobb célja, hogy világuralomra törjön, és a világot saját elképzelése szerint irányítsa, miközben az emberek egyetemes jólétét is saját önző céljaira formálná. Az MCU-ban a karakter lehetőséget kap arra, hogy ismét megmutassa mind a tudományos, mind a mágikus erejét, és potenciálisan összecsapjon a Bosszúállók csapatával. Tom Holland pókemberként. Pókember a legfiatalabb bosszúálló, akit korábban, amikor még Kang dinasztia volt a film címe, a csapat egyik vezetőjeként pletykálták, azonban változtak a dolgok, időközben bejelentették a Pókember 4-et, ami a Doomsday és a titkos háborúk, azaz a 2 bosszúállók film között játszódik, és Tom Holland leszerződtetett Christopher Nolan Odyssea című filmjére is, ami szintén 2026-ban jelenik majd meg. Tom Hollandet a hírek szerint szinte csak Pókember maszkban fogjuk látni a filmben, és valószínűleg sokkal nagyobb szerepe lesz majd a titkos háborúkban, mint ebben a moziban. A Fantasztikus 4-es. A 2025-ös Fantasztikus 4-es film főszereplői is csatlakoznak a bosszúállókhoz, tehát ismerhetjük majd őket a filmben. A Fantasztikus 4-es tagjai Mr. Fantastic, a Lény, az Emberi Fákja és a Láthatatlan Nő,
teljesen új szint adhatnak az új bosszúállók csapatnak. A nyáron érkező filmjük egyfajta felvezetése lesz majd ennek a filmnek, amiben akár a főgonosz Dr. Doom is feltűnhet. Szóval mindenképp megéri várni a júliusban érkező Fantasztikus 4-es első lépések című filmet. Chris Evans, mint... Hát igen, még decemberben jelent meg a hír, hogy Chris Evans visszatér a Doomsday-ben, de a szerepét nem erősítették meg. Könnyen lehet, hogy nem Amerika kapitányként, hanem egy harmadik Marvel karakterként. Ezt azért mondom, mert nyáron ugye feltűnt Johnny Storm szerepében, a Deadpool és rozsamákban, így sokan erre a filmre a Hydra kapitány szerepében látják őt. Hivatalos megerősítés azonban nincs a karaktert illetően. Anthony Mackie, mint Amerika kapitány. Mackie, mint az új Amerika kapitány, már a Sólyom és Tél katonája sorozatban is megmutatta, hogy méltó a címre, illetve az Amerika kapitány szép új világban is, aminek kritikája megtekinthető a csatornánkon. A legutóbbi filmben pont ő volt az, aki emlegette a bosszálók újbóli megalakulását, így talán itt is az idő arra, hogy ebben a filmben komoly vezetőként legyen jelen. Simu Liu, mint Shang-Chi. Shang-Chi a Marvel egyik legújabb hőse, szintén fontos szereplő lesz az Ítélet napban. Shang-Chi és a 10 gyűrű legendája után Liu karaktere nem csak új arcot hozott a Marvel világában, hanem az akciójelenetek szintjét is megemelte. Tervben van a második filmje is, ami az idővel foglalkozhat akár, de egyelőre csak a visszatérése hivatalos. Benedict Cumberbatch, mint Doctor Strange. Bár egy ideig úgy tűnt, hogy Doctor Strange nem tér vissza, most már biztos, hogy Benedict Cumberbatch ismét a varázslót alakítja. A multiverzum és a mágia, amit Doctor Strange képvisel, kulcsszerepet játszhat a filmben, illetve maga a karakter is. A Doctor Strange 3, ami várhatóan közvetlenül a film után jön, és felvezeti a 6. bosszúállók filmet, fontos multiverzumi történetet adaptálhat. Chris Hemsworth, mint Thor. Hemsworth visszatérése is biztos, őt is látták a forgatás helyszínén, de mindenki, aki látta a nyári Deadpool filmet, csak annyit kérdezhet, miért sírt Thor? Talán választ kapunk erre. Jeremy Renner, mint Sólyomszem. Jeremy Renner sérülés ellenére is visszatér, aki már korábban nyilatkozott arról, hogy kicsit sok karakter lesz majd a filmben, de várja. A színész tehát ismét eljátsza a karaktert. Charlie Cox, mint Daredevil. Charlie Cox, aki a Daredevil sorozatban alakította a karaktert, visszatér Matt Murdockként. Ő ugyanis a legaktuálisabb, aki esetleg friss néző a csatornán, annak ajánljuk a szerdán induló sorozatát, ami ha nem is vezeti fel közvetlenül a Doomsday-t, azaz az ítéletnapot, megismerheted benne a karaktert. Jöjjenek azok a karakterek, akik csak pletykában vannak, de valószínűleg benne lesznek a filmben. Mark Ruffalo, mint Hulk. A Hulk szerepe még mindig egy fontos kérdés a rajongók számára, és sokan úgy vélik, hogy Mark Ruffalo karaktere kiemelt szerepet kaphat az ítéletnapban. Hulk már eddig is alapvető tagja volt a bosszúállók csapatának, és a pletykák szerint most ismét komoly szerep vár rá a filmben. Lehet, hogy Bruce Banner és Hulk személyisége között konfliktusokat tovább fejlesztik, vagy új kihívások elé állítják őt, ugyanis pletykálják azt is, hogy a régi, erősebb Hulk tér vissza, de szó van az okos Hulk behozatáláról is. Oscar Isaac, mint a Moon Knight, azaz a holdlovag. Oscar Isaac karaktere, Moon Knight az egyik legbonyolultabb és egyben legizgalmasabb figura a Marvel univerzumában. A karakter sokkal sötétebb tónus hozott az MCU-ba, és most a pletykák szerint a bosszúállók filmben is szerepet kaphat, miután pont a héten derült ki, hogy hanyagolják a sorozatának második évadát, és inkább a filmes vendégszerepeire gyúrnak rá. Holdlovag rendkívül összetett hős, akinek a személyisége és a múltja mélyebb titkokat rejthet, amelyek komoly hatással lehetnek a csapatra. Az új Galaxis őrzői. A Galaxis őrzői 3 végén Mordai és a Groot új csapatot alkot, a hírek szerint visszatérnek majd az új őrzők is az 5. bosszúállók filmben. Chris Pratt, azaz űrlord. Star-Lord vagy űrlord, az őrzők ex-vezetője is visszatér várhatóan, de most különálló hősként kilépett a Galaxis őrzőjéből, és most már szólóban nyomja a Földön, illetve a 2023-as legutóbbi megjelenésénél egyértelműsítették, hogy visszatér még. Ryan Reynolds, mint Deadpool. Ryan Reynolds Deadpool szerepében szintén pletykált visszatérőként szerepel, a nyáron hivatalosan is az MCU részévé vált Deadpool, és nem egy utalást kaptunk arra, hogy Ryan visszatér majd Deadpoolként a bosszúállók filmekben. A legnagyobb utalás a videó korábbi részében említett miért sírt Thor jelenet, talán megtudjuk az 5. bosszúállók filmben. Hugh Jackman, mint a rozsamák. Ha már a DP3 csapatból visszatér az egyik, akkor a másiknak is vissza kell. Hugh Jackman szintén nyár óta tagja az MCU-nak, és nagyon régóta szeretne egy bosszúállók filmben szerepelni.
Vele sokkal nagyobb tervei vannak a stúdiónak, mint Deadpool-lal, a hírek szerint a 6. bosszálók filmben főszerepe lesz, és központi alakja lesz a csapatnak Tobey Maguire pókemberével. Tom Hiddleston, mint Loki. Loki 2023. novemberében mutatta meg magát legutoljára az MCU-ban, a Loki második évadának fináléjában. Ott kiderült, hogy Loki lett a történetek istene, és elfoglalta a megérdemelt trónt. A hírek és pletykák szerint majd Dr. Doom pont ezt a trónt szeretné megszerezni a filmben. Csak pletykált szereplők. Most azokat a szereplőket fogom bemutatni, akikre nem biztos, hogy olyan nagy esély van, de pletykálják őket is a filmre. Tobey Maguire és Andrew Garfield pókembere. Tobey és Andrew visszatérése 99% biztos a legtöbb rajongó szerint, illetve a benfentesek hírei alapján is. Azonban ez nem feltétlenül a Doomsday-ben, azaz az ítéletnapban történhet meg, ugyanis őket inkább a sokkal nagyobb multiverzumi esemény, azaz a Titkos háborúk filmben láthatjuk viszont. Ahogy mondtam is, abban a filmben Tobey pókembere Hugh Jackman rozsomákjával vezeteti az OG, azaz a klasszikus bosszálókat, míg Andrew a teóriák szerint a Venom szimbiótával térhet majd vissza. Erre ugye utaltak is, ha nincs hazaútban. Utóbbi azonban csak erős pletyka. Jonathan Majors, mint Kang. Sajnos Kang karakterét ezzel a filmmel úgy tűnt véglegesen törölték, legalábbis úgy nézett ki február elejéig, ugyanis olyan hírek jelentek meg, hogy a Marvel fontolgatja Majors visszahozatalát, és terveznek még Kang karakterével, nem csak a jövőben, hanem ezekben a filmekben is. Döntés valószínűleg a márciusban megjelenő filmje után hoz a Marvel, ami hogyha kritikailag és bevételügyileg is sikeres lesz, akkor szinte biztosan visszaveszik őt a Marvel filmes univerzumba. További régi lehetséges visszatérők. A pletykák szerint számos régi karakter is visszatérhet, mind az MCU alapuniverzumából, mind pedig a korábbi filmekből, azaz a multiverzumból, így itt olyan karakterekre kell gondolni, mint az új ifjú bosszúállók, vagy pedig az originál 2005-ös Fantasztikus 4-es, hogyha egy-egy példát kell mondanom, de rengeteg régi vagy új, eddig nem említett karakter is fent lehet a listán. Miután megvolt a viszonylag hosszúra sikerült casting bemutató, jöjjenek a film körüli hírek. Nem egyszerre forgatják a Titkos háborúkkal. A legnagyobb meglepetés, hogy a Titkos háborúk nem egyszerre készül az ítéletnappal, hanem a film után kezdik el forgatni. Azt tervezik, hogy a film sikere alapján módosíthatják a történetet, így nem kizárt, hogy az írás és a karakterek szerepe is változhat a Titkos háborúkban, abban az esetben, hogyha nem lesz akkora siker a Doomsday. Ebben tehát egyértelműen különbözni fog az Infinity War Endgame párostól, ahol ugye egyszerre forgatták le a két filmet. A forgatás nagyjából őszig tart. A forgatás várhatóan őszig tart, így fél évük lesz a készítőknek, hogy befejezzék a filmet. Ez rengeteg munkát igényel, mivel biztosan rengeteg CGI és akciójelent lesz majd a filmben. Első előzetes decemberben. Az első hivatalos előzetes 2025 decemberére várható, ami hatalmas felhajtást kelt majd a rajongók körében, legalábbis valószínűleg. Ezt a korábbi bosszúállók filmek előzetesének megjelenései alapján gondoljuk, mert ott mindig decemberben jelent meg az első kertcsináló a májusban érkező filmhez. Hivatalos cast a Comic-Conon. A hivatalos szereplő gárdát a San Diegói Comic-Conon láthatjuk majd először együtt, ugyanis nem kis szokás a Marvelnél, hogy minden bosszúállók film előtt a Comic-Conon megjelenik a film teljes szereplőgárdája, legalábbis nagyjából az a 15-20 ember, akinek főszerepe van a filmben. Pókember 4-jel szoros kapcsolat. A bosszúállók ítéletnap szoros kapcsolatban áll a Pókember 4-jel, így várható, hogy a két film összefonódik, és a Pókember története is kulcs szerepet kap a cselekményben. Persze, könnyen lehet, hogy ez átcsúszik a Titkos háborúkra. Legdurvább pletykák. Mindenki visszatér. A legnagyobb pletyka szerint az összes fontos karakter, aki eddig a Marvel filmekben szerepelt, visszatérhet ebben a filmben. A rajongók egy gigantikus bosszúállók csatára számíthatnak, ahol szinte mindenki ott lesz, hogy megmentsék a világot. A film egy végtelen háborús végjátékkal ér véget. A bosszúállók ítéletnap pletykák szerint olyan epikus végjátékot hozhat, mint amit a végtelen háború és a végjáték filmekben láthattunk. Itt ez csak azért fura, mert a film végén akkor valószínűleg a csatavilágon találjuk magunkat, ami azt jelenteni, hogy a Pókember 4 egy posztapokaliptikus film lehet. Nem lesz ebben a filmben sok multiverzumos karakter. Bár a multiverzum hatalmas szerepet kapott az utóbbi filmekben, a pletykák szerint az ítéletnap nem egy teljes multiverzumos film lesz, a multiverzumos karakterek inkább a későbbi filmekben, azaz a Titkos háborúkban
fognak megjelenni, egy lépés a soft reboot felé. Szinte biztosan a titkos háborúk félig meddig rebootolja majd az egész MCU-t, így az első felét ennek a rebootnak ebben a filmben fogjuk látni, így akár az X-Men is feltűnhet a filmben. Na de, miről szólhat a film? A történetről még nyilván nagyon keveset tudunk, de a legtöbb rajongói pletyka szerint a filmben először újra összeállnak a bosszálók, amikor is térfúzió alakul ki, főként a Fantasztikus 4-es és a 6-6-os föld világai között, illetve a régebbi Marvel-es univerzumok között. Emiatt Dr. Doom a megszűnőben lévő világokból kiválogatja a hősöket, és egy új világba teszi őket, ahol majd a titkos háborúkban megvívják a legújabb csatát. Persze ez a teória csak egy a sok közül, de a zöme nagyjából röviden ezt írja le, hol részletezve és jobban kibontva. Nos, hát köszönöm szépen a figyelmet, bár korábban voltak videók a Bosszálók 5-ről, gyakorlatilag most indítjuk el a hivatalos úgymond hype időszakot, mostantól jönnek gyakrabban bosszálókos videók a csatornán. Főleg a nyári Fantasztikus 4-es és a várhatóan decemberben érkező előzetes miatt, illetve hát a hamarosan induló forgatás miatt is, ugyanis remélhetőleg minél előbb elindul a forgatás, és akkor jöhetnek a leakek, a teóriák, a durva, meglepő hírek, amikről tudunk itt majd csámcsogni egy jót. Ez a videó angol felirattal lesz ellátva, illetve ha minden igaz, akkor az angol nézőknek angol címmel és indexképpel is, utóbbi lehet, hogy a magyar felületeken is látható lesz. Célunk az idén, hogy kicsit nemzetközibb legyen a Marvel teóriák, mint brand, ugyanis az elmúlt években kitartó munka mellett, és természetesen miattatok is, komoly sikereket értünk el, és Magyarország egyik legnagyobb és legaktívabb Marvel-es YouTube csatornája lettünk. Hazai téren februárban rengeteg dolgot intéztünk el, vagy éppen intézünk el, amiről még egyelőre semmit nem mondhatunk addig, amíg véglegesen nem sikerül megállapodni egyes felekkel, de remélhetőleg hamarosan hatalmas bejelentésekkel szolgálhatunk majd nektek, hogy tovább építsük a közönségünket. Így ha szeretnéd támogatni a csatornánkat anyagilag, akkor csatlakozz a csatornatagok közé, ahol amellett, hogy pár száz vagy éppen 1000 forinttal segíted a munkánkat és technikai fejlődésünket, a szintekbe besorolva viszonozzuk az exkluzív jutalmakkal a pénzügyi segítségedet. Illetve kövess minket be Facebookon, TikTokon és Instagramon is, amelyeknek a linkjei megtalálhatók lesznek a leírásban, úgy ahogy a Facebook csoportunk és a Discord szerverünk is, ami teljesen nyílt és bárki beléphet ezekbe, szóval gyertek, csatlakozzatok Magyarország legnagyobb Marvel-es közösségéhez. Így hát köszönjük szépen a figyelmet, találkozunk jövő héten a Daredevil maraton indulásával, illetve ha minden igaz, ma este élőben is a Marvel Podcast legújabb adásában. Köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek szép napot, sziasztok!